Itt vagyunk Köveskálon, a Káli-medence szívében, a Káli Art in Boutique Hotelben. Én már egyszer jártam itt, és most is itt fogok megszállni, mert egyszerűen imádom ezt a helyet. Mellettem Döbröntei Csaba áll, ő a házigazda. Csaba, én voltam már nálatok, és őszintén megmondom neked, hogy annyira magával ragadt engem ez az élmény, amit itt megéltem ebben a 2 napban. Nem tudom, hogy ez a gyönyörű, hatalmas kert, a gyümölcsfákkal, a kerti tavatok, a különleges szobáitok, vagy a kedves személyzet, tényleg nem tudom, hogy mi az, de én olyan boldog voltam, itt ilyen szeretetérzésem volt, mintha hazajöttem volna, hogy áruld már el nekem, hogy mi a titkotok? Az, hogy nincsen titok. Tehát a helynek valószínűleg van egy varázsa, egy rezgése, és azt megpróbáljuk nem megerőszakolni, hanem megpróbálunk ezt idomulni, simulni, lehet egy picikét formálni persze, a vendégnek a saját igényeink vagy a munkakörülmények szerint, de az a filozófiánk a kerttel, a szobákkal kapcsolatban, meg az egész Káli Art hangát, hogy nem erőszakosan, hanem inkább a természethez, meg a környezethez kapcsolódóan kialakítani. Ennyi a titok, ha ez titok. Ez a környék így elég híres a gasztronómiáról is, és különösen itt ti azért ebben az élen jártok, ugye? Nem csak mi, hanem ez egy gasztrofalu, büszkén mondhatom el. Igen. Itt 50 méteres körön belül 2 olyan étterem van rajtunk kívül, aki Magyarországon is elismert, a Kővilág meg a Miracle étterem, és persze a mi éttermünk, a Káli Art étterme, és azért megpróbál ehhez a csapathoz tartozni. A gasztrofalu lényeg az, hogy megpróbálunk mindent a környékről, amit lehet beszerezni, felvásárolni és hasznosítani. Hány szobátok van összesen? 15 szoba van. Ugye van egy része, ami a butik kategóriás szobák, és van egy a standard kategóriás szoba. Azért butik kategória, mert minden szoba más hangulatú, más stílusú. A standardek meg azt mondom, hogy funkcionálisak, persze ott is van egy kis plusz, egy kis Káli Artos extraság. Lopok egy kis cseresznyét. Szabad lopni? Persze. Standard 2 ágyas szoba. Nagyon helyes. Megfoghatatlan ez a stílus, amit képviseltek, és nagyon egyedi. Igen. Textillel foglalkoztunk, tehát azt, hogy most mi fonalat gyártatunk, ezt mi gyártattuk ehhez a fonalat, meg köttetünk ilyet kézzel. Az, hogy szeretjük a művészetet, szeretjük a természetet, ez megjelenik a falon. Ez a szaunátok, ez valami gyönyörű. Múltkor sajnos nem volt lehetőségem kipróbálni, de gyakorlatilag itt ülünk, és ezt a gyönyörű kerti tavat látjuk. Itt volt egy kis tó, Feneketlen tónak hívták a helye, és ez szépen ki lett a oldalsó részéből tisztítva a nád, illetve az iszapréteg. És akkor gyakorlatilag, ha az ember szaunázik, akkor utána kimehet egyet csobbanni? Ez természetes víz, akkor nincs vegyszer, semmi? Semmi vegyszer nincsen benne, csak mechanikusan, meg biológiailag van tisztítva. Csaba, nálatok látom, hogy vannak ilyen elzárt területek, ez mi célt szolgál? Hát ez nem elzárt, hanem jelölt területek, csendes övezetnek hívjuk. Hát azt kérjük a vendégektől, a 16 év alatti gyereket ne hozzák ide le. Ez a kertnek egy harmad része, tehát bőven marad, a többieknek is kert. És aki mondjuk lefektette a gyerekét, a gyerek nélkül jött el kivételesen pihenni, az úgy tud itt kikapcsolni, olvasni, hogy nem zavarja a gyerek zsibaj. Tehát egy picikét nyugodtabb környezetben tud esetleg relaxálni, teljesen kikapcsolódni. Igen. Ez itt az apartmanotok? Igen. Ez mint egy nyaraló a szállodában, úgy képzeld, de bemegyünk ide is. Jó. Megyek előre itt is most már korszokás szerint. Privát kertrész is van nekik, privát napozóágy, tehát szeparált, meg gyakorlatilag nyaralót, és úgy is használják a vendéget. Valamikor még vendéget is hívnak ide magukhoz a vendégek, a vendégségbe. Hát megtehetik, van 2 szobájuk.
azért ez nem rossz, felügyed itt az ember, madárcsicsergés és kilép a zöldbe. Ezt meg lehet szokni. Igen. Ez a főépületnek egy régi padlása. Isten, de Ez itt mind az eredeti vörösfenyő gerendázat, aztán később volt ez műterem is, ezért van ez a hatalmas 40 négyzetméteres ablaka, gyönyörű. de most már is egy lakrész. Használjátok az étteremben is? Igen, innen minden megy be az étterembe, hát mondjuk a legnagyobb mennyiségben a fűszernövények, de itt már bújik a paradicsom, illetve fejlődik a paradicsom, salátával elég jól el tudjuk látni a kertet. Itt 2 szobátok van, ugye? Legalábbis én úgy tudom, hogy 2 van, én voltam a fehérben. Igen, igen. És most melyiket mutatod? A kéket szeretném megmutatni. Jó. Gyönyörű ez is. Hát itt megpróbáltuk azért a Káli-medencre jellemző dolgokat, tehát a rakott kőfal, a fa, minden természetközeli. Na, ez volt az a szoba, ahol én laktam. Az a neve, hogy Fehér szoba, romantika a tetőfokom. Elsőként megmutatom ezt a gyönyörű, én úgy hívom, hogy baldahinos sarokkádat, hát ez valami csodás, és vannak gyertyák, amit meg lehet gyújtani. Aztán minden ilyen gyönyörű, ilyen csipke és ilyen kötött, horgolt dolgok, tehát ilyen csipke hatású szőnyegek, és mosdó, és hát minden hófehér. Na, nekem szerintem ez a kedvenc szobám, ez a Szilvi szoba. Csaba, ez a fehér ajtó hova vezet? Ez a lakosztályba vezet. Megnézhetem? Megyek előre, megmutatom. Tényleg ezt imádom, mert itt minden porcika az eredeti, hát ez inkább egy polgári környezet, és hát ezért is hívjuk ezt lakosztálynak. Ez volt tiszti kaszinó is, és ennek emlékére, vagy ennek a hangulatnak a visszahozására találtuk ki ezt a kaszinószoba belső dizájnt, és hát kapta ezt a nevet, hogy kaszinó. A múltkor nagyon finomat tettem itt, úgyhogy most is várom, hogy megnézhessem, hogy milyen a reggeli.